Értem. Na jó, akkor közelítsünk másfelől. Mondja, Rex, mivel telik el egy átlagos napja? Reggel kondi, munka, munkaebéd, munka, munkavacsora, kondi, videózás. Aha. És mit csinált tegnap? Reggel kondi, munka, munkaebéd, munka, munkavacsora, kondi. Éjjel mit csinált? Tegnap? Nos, tegnap éjjel kivettem egy videót a kölcsönzőből. Lídia Valagában. Ez volt a címe. Megittam egy üveg Eviant, és utána elnéztem, ahogy Lídia, dögös szőke csaj, kurva jó segg, nagy mellek, 4 kézlábra állva leszopja a pasast, akinek hatalmas farka van. Miközben a másik dögös szőke, akinek a pina szőre is szőke. Köszönöm szépen. És olyan precízen van neki felnyírva, mint egy kis álszakál. Oda térdel Lídia mögé. Kinyalja neki előbb a seggét, aztán a pináját. Utána pedig föltol a valagába egy hosszú, bevazerinezett ezüst vibrátort. Közben pedig tovább nyalja a pináját. A nagyfarkú pasas teleélvezi Lídia arcát az ondójával, miközben a nő a golyóit nyalogatja neki és elélvez. Méghozzá azt hiszem, hogy eléggé hitelesen. Aztán a másik nő előre mászik, lenyalja Lídia arcáról a gecit, végül pedig leszopatja Lídiával a szaros vibrátort. Igen, azt hiszem, ez volt tegnap este.